tényleg mi egy csapatban kosaraztunk már 98-ban, ők így jöttek össze, tesóm jött le szurkolni, hogy hajrá Ádika, aztán meg már hajrá Peti, és na mindegy, ők összejöttek, és tényleg Peti nagyon jó barátom, tényleg ismerem, mióta megjött a gyerek, Peti, már nem lehet vicceskedni, tehát ilyen viccláda bezárva. A gyerekkel, szádra nevet, én nem sokat szomorodtam, mert jött egy kis csajszi, tehát én ezt élvezem, hogy az örömapát lehet szivatni, mert nem érzi az iróniát. Tegyen meg, hazavitték életükben először a gyereket, 4 napos gyereket hazavitték, lapról leszerelték, kicsomagolták. Itt egy gyerek, mentem kocsival, megnézem, majdnem összeütkeztem egy másik kocsival, mesélem a nappaliba, tök normálisan Petinek. Itt jöttem én, itt jött a gyökér. Azt mondja, hogy beszélsz a gyerek elő? Hallod? Figyelj már, hogy ez nincs 3 napos, ez nem hal, nem lát. Nem. Azt mondja, hát te paraszt, menjél kifelé. Meghallja a gyerek. 83 órás, ne idegesítsél már, hova nem. Menjél kifelé, hiába jó, megyek kifelé, és elborul az agya, itt látom, hogy elborul az agya, innentől élvezem én. Mindent elhisz. Na most lerúgtam, mert elmondom tévében, hogy szivatom és ezzel szórakoztatom magam. Petikén mindent elhiszel. Ott kezdődik, mondja tesóm, hogy menjek ki, mert etetés van. De a lehetetlenebbnél lehetetlen mondom, Peti, gyere már picit, figyelj már, hogy most szerinted odaadnám Melvin Bone kisbabának, hogy szerinted észrevenné? Hát nem elszopkodná. Hát majd megmondjuk neki 20 éves, az enyémet is szokott. Takarodjál kifelé, te paraszt! Ha nem vagy normális... Takarodjál ki! Jó, megyek. Normális vagy? Ja, ne koljál, vigyázzál. Megyek kifele, mondom, Petike, tök jó az a babamérleg, hagyj üljek már bele. Ne, az csak 6 kilóig mér. Hát akkor csak az acskó van. Mindig is le akartam. Takarodjál kifelé! Hülye paraszt! Ja, egy mérleg nem is lenne elég, ne szórakozzál már. Hogy mondjam, sokkal jobban élvezem, hogy gyerekük van, ezt akarom mondani. De most már azért ők is belazultak. Az elején, meg azt néztem, ha lehet egy komoly mondat, hölgyeim, hogy azért kismamának lenni durva, tehát 0-24 órás meló arra értem, minden tiszteletem masterpiece, de hogy mégis olyan groteszk, vagy pont ettől groteszk, hogy mondjam, felértékelődnek a programok. Hívom múltkor tesómat, na, ma mit csináltatok kisbabával? Valakinek már ez vicces. Ma mit csináltatok kisbabával? Azt mondja, tesóm, ma voltunk kint. Aha. És akkor kizártátok magatokat? Nem, utána bejöttünk. Ja, ezek programok. Kiégtem. Hallod? A múltkor meg Iron Man nap volt, 2-szer voltak kint. Mondom, figyelj már, 2-szer jöttetek be? Igen. Hogy ki meg be? Hát csak óvatosan azzal a gyerekkel. Azt mondja, jön este haza Peti, és megyünk vacsorázni. 5 napos gyerekkel? Hova? Hát a konyhába. De, mintha a bundában lenne asztalfoglalása, hogy ő megy vacsorázni, ne haragudja. Tesóm amúgy is súlyos, mert alvajáró, alvabeszélő, és ennek minden permutációja, tehát ő éjszaka rettenetesen aktív, gyerekkorunk óta. Ez nem vicc, tehát én mondjuk egy ilyen 7-8 éves voltam, amikor először nekem ez feltűnt, egymás mellett feküdtünk francia ágyba, és ott befosok, amikor felül, azért, mert tudod mi? Lassan ül fel, az a baj. Éjszaka azért ez nagyon parai. Jó, 8 percig ül fel, tehát ott maradjál szárazon, öcsém. És akkor felül, vagy úgy mondom, hogy eléri a utazó magasságot, a sötét éjszakába azt mondja, Zita! Ne menjetek el! Nézem, kik vannak még itt? Zita! Nem is
is ettetek még semmit, hát... Így a kispárnák mutogatja, itt sütöttem, főztem.